Hallóztok, én 974 vagyok, és ebben a videóban TF2-zni fogunk egy Slender pályán, és itt van És én is itt vagyok. Igen, és webcam is van, látjátok. Oppa, most láttok, bocsánat, nem kapcsoltam fel a videót. Itt belépek Red csapatba, kicsit dugos. Jön, itt vagy, jó van. Szóval ez egy Slenderes pálya, fosni, mint a szar. Na gyere. Hát meg. Ne, várj meg! Hova néz? Ugye... Oh! Au. Bocsi! Ne, kezdődik. Na most kezdődött el. Az igazi. Nem látok semmit. Ajaj. Mindjárt fogsz. Gyere. Na most kezdődött el az igazi. Normálom. Nyomjuk. Hol vagy? Itt vagyok. Hátad mögött követlek. Na menjél. Jó, tudom nekem ki. Jó, akkor én megyek előre, mert én vagyok a videós. Ez olyan, mint az SCP, jó, ide nem? Vagy... Jó. Ó, basszus, elfelejtettem visszaállítani a Gyere. szitőmet. Gyere utánam. Neked van lámpád, ezért engedlek előre. Te látod, hol jön. Nekem meg nincs is lámpám. Ez a szar. De megijedtem. Vissza. Fuss! Gyere vissza! Merre? Itt egy Slender. Várjál. Maradj. Most gyere. Gyere gyorsan, fuss át. Gyere. Gyere már! Hova tűntél te? Te hova tűntél? Te hova tűntél? Anyám. Ott vagy, várjál. Hol? Gyere ide vissza a fényhez. Már? Gyere, gyorsan utánam. A Zsoltika jön utánam. Ott volt. Megijedtem. Meghaltál. Aha. Remeg a kép. Nem tudok kimenni innen. Ki tud. Megijedtem. Elszel engem. Én is. Most kékbe vagyok. Hol van? Tudom én, most kékbe vagyok. Várjál. Nincs lámpám. Az a szar. Elmenni se tudok. Remélem, várjál, talán itt kell. Én itt fogok állni, Ja, én addig ne álljál, menjél. Én addig... Hát de nem tudok innen elmenni. Leestem. Meghaltam. Akkor téged nézzek. De szépen. Anyás! Hát majd nézd vissza. Szerencsére számítottam rá. Nem tudtam kimenni, lezárta az egész terepet. Az komoly. Hol vagy? Blue. Istenem, mi ez a játék? Sajnos nem tudok játszani sötétben, mert akkor nem látok webkamerán természetesen. Na menjünk. De nekem miért teszi be a kezdőt? Na mindegy. Normál. Jó, gyere. Ne arra! Csinál. Te menj előre, mert neked van lámpád. Nem? Nekem van lámpám. De nincs. Faszra felraktad ezt a szemét. Én vagyok a Slender. Ezt nézd. De nem nincs is kiút. Hol vagy? Medett ez volt.